Erdély történetének újabb részével köszöntelek, kedves hallgatóim, nézőim. A mai rész az erdélyi gazdasági fejlődését ecseteli a kiegyezés után. A kiegyezéskor Erdély volt a kettős monarchia magyar részének talán a legkevésbé fejlett tartománya. A gazdaság ágai közül a vezető ágazat a mezőgazdaság volt, és az sem volt a legkorszerűbb. Az ipar inkább kisipari, céhes formában létezett, a kereskedelem inkább helyi jellegű volt, éppen a szállítás fejtelensége, például rossz útviszonyok és a vasútak teljes hiánya miatt. A szélesebb értelemben vett Erdély tájai közül a bánság volt a legfejlettebb. Legelőször is a legelső teendő a vasúthálózat kiépülését vette célba. A kiegyezés előtt csak a bánságban épültek vasútak. Az erdélyi vasútvonalakról már régóta folytak viták, és tervek készültek. Csak pénz nem volt hozzá. 1867-től gyors ütemben indult be a vasútépítés, mely két irányból nyomult be Erdély belsejébe. Arad és Nagyvárad felől legelőször. Néhány év alatt elkészült a Nagyvárad, Kolozsvár, Segesvár, Brassó főútvonal, és az ehhez Tövisnél csatlakozó Arad-Gyulafehérvár vonal, olyan fontos leágazásokkal, amelyek a Zsilvölgyét, illetve Nagyszebent és Marosvásárhelyt kapcsolták a vasúti vérkeringésbe. Utóbb készült több helyi érdekű vasút, és gyakorlatilag 1900-ra kialakult az erdélyi vasúti hálózat, csupán néhány mellékvonalat, úgynevezett szárnyvonalat hosszabbítottak meg a világháború előtt. Párhuzamosan épült az úthálózat is, és a korábbi lehetőségeket is kihasználva a távírő és postai hálózat is. A korszakban indult be a városi szállítás, mint például a villamos, a közvilágítás, amelynek jelentős szerepe volt a műszaki találmányok alkalmazásának. Temesvár volt az első magyarországi város, ahol már 1884-től az utcákat villanyégőkkel világították meg. Ez a közlekedés, a vasúthálózat kiépítése maga után mondta ugyebár az iparfejlődést is. A szállításnak, például a vasút, akkor korszerű hálózata nem csak azt jelentette, hogy Erdélyt bekapcsolták Magyarország és a monarchia gazdasági keringésébe, hanem fellendült a vasipar, valamint a vas és a szénbányászat is. Ekkor érte virágkorát a szénbányászat a Zsilvölgyében és a vajdahunyadi vaskohászat. A gépgyártás is beindult. Például Resicán még gőzmozdonyokat is gyártottak. Később kezdődött ugyan, de a vegyi ipar és a szövőipar is fellendült, valamint a fakitermelés és a fafeldolgozás, lévén, hogy Erdély hegyei gazdagok voltak erdőségekben. A vegyipar nyersanyaga a szén és só mellett a szintén bőségesen található földgáz volt. A mezőgazdasági nyersanyagok feldolgozására szakosodott az élelmiszeripar, mint például a malom, szesz és cukoripar, és a hús és bőripar. Ezek főleg a nagyobb termőterületek közelében, mint például az alföldi városokban fejlődtek ki. A
húsiparnak szalámi gyártás főleg a szászvárosokban, Cebenben, Medgyesen alakultak ki jelentős központjai. Így a mezőgazdaság is fejlődésnek indult. A földművelés elmaradottsága és alacsony hatékonysága egyrészt a fejlesztésre fordítható pénzösszeg hiánya miatt, másrészt a földbirtokok szétaprózottsága miatt okozott gondot Erdélyben. Lassan behatoltak a piaci viszonyok, az árutermelés a mezőgazdaságba is. Egyrészt a nagyobb birtokok fejlesztése belteljes gazdálkodásával, másrészt a fejlődő, gyaporodó légszámú városok piacára termelő gazdálkodók szakosodása révén. Különösen a kertgazdálkodás, mint például a zöldségtermesztés, a szőlő- és gyümölcstermesztés a jövedelmező, amelyek termékeiket a nagyvárosok piacain, de akár külföldön is lehetett értékesíteni. Az állattenyésztésben is volt jelentős fejlődés, mert az állatokat lehetett exportálni, illetve az állati termékeket a nagyvárosok piacán értékesíthették. A hazai állatfajták szívósabbak voltak, de alacsonyabb hozammal. A szászgazdálkodók igyekeztek meghonosítani Erdélyben a több tejet adó, gyorsabban fejlődő fajtákat, ami sikerült is nekik. Székelyföldön a hagyományos állattartás folyt, mint egyébként Erdély más részein is. A szarvasmarhákat igavonásra is használták, ami csökkentette például a tejhozamukat. A lótenyésztés az jelentős volt. Egyrészt a saját gazdaságban igavonás céljaira, másrészt a szállításban, fuvarozásban, mint például a városi személyszállítás, illetve a vidéki birtokosok esetében a kocsikázás, lovaglás és kisebb mértékben a saját gazdaságuk céljaira. A fejlődés magával hozta a pénzintézetek megalakulását is. Az általános gazdasági fejlődés nem mehetett volna végbe a pénzintézetek kialakulása nélkül. Voltak külföldi, például osztrák és vagy francia tőkével működők, de olyanok is, mint a helyi tőkével működő hitelszövetkezetek, takarékpénztárak, népbankok és regionális pénzintézetek. A hiteleket igénybe vették földbirtokosok, jelzálók, parasztok, törvényhatóságok az épülő beruházásokhoz, a vasútaknak, meg a közműveknek, kereskedők és mások. A bankok támogatták a földvásárlókat, beruházókat, és jelentős összegeket fordítottak a nyereségükből a kultúra támogatására is. Hiába fejlődött az egész gazdaság, ha az főleg egyes vidékekre koncentrálódott, mint például Brassó, Temesvár és környéke, vagy a Zsilvölgye, továbbá Kolozsvár, Nagyvárad, Arad, és nem utolsó sorban Marosvásárhely. Ha a tartomány más részein jelentős volt az elmaradottság és a munkanélküliség. A növekvő népszaporulat miatt kevés volt a föld a lakosság eltartásához. Ezért ezekről a területekről, ilyen volt például a Székelyföld is, jelentős számú idénymunkás vándorolt aratáskor távolabbi vidékekre, mint például a Bánságba vagy Romániába. Vagy mentek a vasútépítésekhez, városi és ipari építkezésekhez, segédmunkásnak, kömművesnek, ácsnak, bérkocsisnak, vagy más mesterségekre. A lányok, asszonyok városra szegődtek cselédlánynak, hogy valami pénzt keressenek. A romániai kivándorlás mellett a századforduló táján felgyorsult a kivándorlás Németországba,
és Amerikába is. A kivándorlók nagyobb része azzal a feltett szándékkal ment ki, hogy a külföldön keresett pénzt hazaküldi, s otthon földet vesz rajta. Ez elég sok embernek sikerült is, s közülük voltak, akik néhány év után hazatértek. Mások viszont jóval többen kint maradtak. Erdélyből legalább 200 000 ember vándorolt ki 1880 és 1914 között Amerikába. Ezek körülbelül egyharmada magyar és székely volt. A többiek Erdély más népei közül kerültek ki. Tehát így festett a munkaerő gazdálkodás, a foglalkoztatottság és a kivándorlás azokban az években. Összefoglalva a mai részt, elmondhassuk, hogy Erdély számára a dualizmus korának fél évszázada jelentette a modern gyáripar kialakulását, az ipari forradalom kiteljesedését. Ennek ellenére a vidék és különösen egyes területek jelentősen elmaradtak az ipari és a tőkés fejlődésben, ami feszültségekhez és nem utolsó sorban a kivándorláshoz is vezetett. Ez volna a mai rész Erdély történetéből. A következő részben Erdély lakosságát vesszük górcső alá. Köszönöm a figyelmeteket, tartsatok velem a következő részben is. Üdvözöllek, sziasztok!